Jó napot kívánok! Tősér Sándor vagyok, a Ghostbusters Hungary Kft. Ügyvezetője. Eredeti foglalkozásom villamosmérnök, épp ezért ez a költségcsökkentési megoldás, amit most mutatni fogok önnek, ez az egyik kedvencem, hisz közel áll az eredeti szakmámhoz. Gondolta volna, hogy a Magyarországon működő fénycsöves világítás 70%-a rendkívül elavult és energiapazarló. Vajon az ön világítása mely kategóriába esik? Honnan tudhatja meg, hogy az ön fénycsövei pazarolnak-e, vagy sem? A legfontosabb ismérve a fénycsőnek a mérete. Ez egy teljesen hagyományos, úgynevezett T8-as fénycső 26 mm átmérővel. Ez egy rendkívül megbízható technológia, de már 30 éves, és bizony elavult. A másik, amiről felismerheti, hogy az ön fénycsövei elavultak, ez a kis fénycsőgyújtó. Ez benne található minden olyan fénycsöves lámpatestben, amelyben folytótekercs is van, amit ön nem lát, hisz a lámpa belsejében van. Viszont ez a folytótekercs nagyon sok energiát elpazarol nekünk. A harmadik dolog, ami szembetűnő ezeknél a pazarló világításoknál, az, amikor bekapcsoljuk a fénycsöveket. Rögtön megmutatom. A fénycső így néhány villanás után kapcsolódik be. Ez a biztos jele annak, hogy az ön fénycsöve sokkal többet fogyaszt, mint amit kellene. Szerencsére van már legalább 2 korszerű technológia, ami sokkal energiahatékonyabb. Az egyik a LED-es világítás. Ez rendkívül divatossá vált manapság. Nekem is meggyőződésem, hogy a LED-eké a jövő, de attól tartok, hogy ma Magyarországon a LED még nem a jelen technológiája, mégpedig az ára miatt. Van szerencsére egy sokkal könnyebben hozzáférhető megoldás is, ami sokkal olcsóbb, ez a T5-ös fénycső. Első ránézésre látszik, hogy ez sokkal vékonyabb és rövidebb is, mint a régi fénycső. Éppen ezért sajnos nem helyezhető be közvetlenül a régiek helyére. Speciálisan T5-ös fénycsövekre tervezett lámpatestek kellenek hozzá. Hogyha ön új gyárat, raktárat vagy üzlethelyiséget létesít, akkor azt javaslom, hogy feltétlenül T5-ös lámpatesteket rendeljen. Hogyha fölhív engem, akkor nagyon szívesen segítek a lámpatest kiválasztásában. És mi történik akkor, mit tegyen, hogyha egy meglévő világítást szeretne korszerűsíteni, lehetőleg minél olcsóbban és minél gyorsabban. Szerencsére erre is van megoldás, ez a T5 adapter, aminek a segítségével a T5-ös fénycső közvetlenül behelyezhető a T8-as armatúrába. És ezzel ön rengeteg energiát megspórol. Hogy pontosan mennyit, azt mindjárt meg is mutatom egy mérés segítségével. Nézzük meg, hogy mennyit fogyaszt a jelenlegi fénycsövünk. Mellettem található egy kis fogyasztásmérő, ami 43,4 wattot mutat jelenleg. Tehát ez a fénycsövünk, ez közel 44 wattot fogyaszt. Honnan van a különbség, hiszen ez csak egy 36 wattos fénycső. A magyarázat a lámpa belsejében lévő folytótekercs. A folytótekercs saját fogyasztással rendelkezik, tehát a többlet fogyasztás a folytótekercsből hőformájában távozik, nekünk semmi hasznot nem hajt. Jó lenne ezt kiküszöbölni. Nézzük meg, hogy mennyi fényt ad nekünk ez a fénycső. Hátam mögött van egy luxmérő, ami jelenleg 196 luxot mutat. Most pedig megmutatom önnek, hogy milyen gyorsan és könnyedén korszerűsítheti a világítását. Először is eltávolítom a régi fénycsövet. Eltávolítom a fénycsőgyújtót, mert semmi szükség rá. Majd a T5-ös fénycsövet behelyezném a T5 adapterbe. És az adaptert a fénycsővel együtt beillesztem a régi fénycső helyére. A korszerűsítés gyakorlatilag annyi munkát vett igénybe,
mint egy kiégett fénycsőnek a cseréje, és közben egy csomó energiát meg fogunk spórolni. Pontosan mennyit? Mindjárt meg is nézzük a műszeren. A műszerünk 27,8 wattot mutat, tehát kb. 35%-nyi energiát megspóroltunk. Honnan ez a hatalmas spórolás, és hová tűnt a folytótekercsünknek az energiafogyasztása? A magyarázat nagyon egyszerű, mivel ez a fénycső sokkal kevesebb áramot vesz föl, ezért nyugalmi állapotban tartja a folytótekercsünket, az úgy viselkedik, minthogyha ott sem lenne, vagy minthogyha csak egy darab vezeték lenne. Nem vesz részt az áramkör működésében. Spóroltunk tehát rengeteg energiát, de vajon kapunk-e elegendő fényt? Nézzük meg a műszerünket. 203 luxot mutat, tehát még többet is, mint amit az előbb sikerült a T8-as fénycsővel produkálnunk. Ez a T5-ös fénycső természetesen létezik 150 cm-es hosszúságban is, az 58 wattos fénycsöveket 35 wattosakra tudjuk kiváltani, ott tehát akár 50%-nyi megtakarítás is elérhető. Hogyha ön napi 8 óránál többet világít, akkor önnek a T5-ös fénycső a megfelelő megoldás. Hívjon fel bennünket, vagy töltse ki a lent található űrlapot, és visszahívjuk. Köszönöm a figyelmét!